Néktek emlékezem, ha meghallgatjátok, jó Hunyadi Jánosról. Csata. Hősies küzdelem. Basáskodó győztesek és hitükhöz ragaszkodó vesztesek. Minden megvan a Szondi két apródjában, ami egy mai játékfilmhez kell. De vajon kik a mai apródok? A hűség és hiteles híradás emberei? Nándor Fehérvárról, Siankula Vajdának, utolszor haláláról. Szakmailag mennyire hiteles a két apródnak a szerepe. Ugye abban az időben, amennyire mi tanuljuk az iskolában, nem arról énekeltek, aki hőstettet költette, hanem arról, aki elég pénzt fizetett. Ezzel ellentétben a versben nem ez áll. Hát azért ez pont a 15-16-17. Századra nem igaz már, ami megmaradt belőle. Tinódi se azt írja, hogy aki fizetett, arról írtam és azt írtam. Éppen ellenkezőleg azt írja, hogy sem barátságból, sem pénzért, sem félelemből meg nem vásítottam azt, amit én tapasztaltam, illetve hallottam. Azt láttam, hogy Arany János nem csak ezzel, amivel, hanem másmivel is próbált közeledni ehhez a lantos műfajhoz, például a Velszivárdok vagy a Toldi trilógia. Ennek van különösebb oka, vagy csak a korszellem áthatotta? Nyilván a korszellemben benne van, mert nyilván a történelmi múltra visszatérni, a historizálás, ez nagyon fontos. De az Arany Jánosnak olyan rálátása volt a világra, akár a népi kultúrára is, illetőleg a mondjuk az udvari kultúrára is, olyan rálátása volt, ami lehetővé tette azt, hogy ő ebben bátran ugráljon, és Mátyás balladát, Víg balladát írjon, vagy éppen Szondiról írja ezt a verset, ami meg ugye azért is érdekes, mert hogy a Bibó István azért csak megvárta az oroszokat ezzel a verssel az országházban. Azért ez arról is szól egy picit, hogy ezek azért élnek ezek a versek néha, és elég nagyot szólnak. Hogyha abban az időben nézzük, akkor Szondi két apródja milyen hangszeren és milyen énekeket játszhatott el? Valószínűleg kobzon játszottak. Arany János tudott a kobozról, miközben mondjuk Magyarországon már nem nagyon ismerték ezt a hangszert, még Erdélyben, az ő idejében ismerték. Van egy 17. századi vers, ahol azt taglalja a költő, hogy koboz igen illik katonák karjába. Ez egy katona hangszer volt, nem túl bonyolult, és elmetörődést, elmegyötrődést hoz ez a hangszer. Úgyhogy valószínűleg kobzon játszottak akkor. Nem tudna esetleg a kedvemért egy korabeli dalt eljátszani? Dehogy nem. Jersz, emlékezzünk az örök Istennek csodálatos nagy hatalmasságáról, mely vesz ki Tiából régi magyarokat jó Magyarországba, olyan módon kihozzá, mint régen kihozzá a zsidó népeket, fáraók erállnak Markábul ínségéből. Nem is aranykorában, de abban a korban, amilyen a Szondi és két apródja játszódik, tulajdonképpen mik lehettek a főbb médiumok? Tehát ebben a korszakban azért nagyon másképp kell elképzelni a médiát. Hogyha funkcionális előzményeket keressük, akkor azt mondhatnánk, hogy akkor is olvastak könyvet az emberek, csak sokkal-sokkal kevesebben, sokkal drágábbak voltak a könyvek. Honnan értesültek? Ugye ma a média alapvetően arra szolgál, hogy értesüljünk a friss hírekről. Annak idején mondjuk a különböző tereken kiabálták, kihirdették a híreket, elmondták. Ez volt az egyik népszerű formája. A másik, hogy kiprédikálták. Elmondták mondjuk kisebb közösségekben, templomokban. Ugyanúgy annak idején nem létezett polgári nyilvánosság, mint most, hanem reprezentatív volt, és az uralkodó volt az, aki gyakorlatilag hát valamennyire tematizálta, hogy miről is beszélünk és miről nem. A mai ember az óriás információ mennyiségnek köszönve úgy érezheti magát, mint egy első világháborús katona, aki a lövészárokban van, ugyanis ilyen magas a stressz faktora, ilyen nagy mennyiség információt kell feldolgoznia. Középkorban
egy vásárra érkezett valaki a másik faluból, városból, és előfordult az, hogy éveken keresztül nem tudták, hogy éle vagy meghalt már a király. Tehát ma a Twitteren bármi történik, a Twitteren az megjelenik gyakorlatilag, és futótűzként elterjed. Tehát a média sokkal kevésbé volt hatása, sokkal inkább a beszélgetés, a személyes kapcsolatok, és ezért érdekes, hogy amikor mondjuk a Szondi két apródjáról beszélünk, akkor az a két fiatalember az szűk környezetben tudta előadni ezt a hőstettet. És ha belegondolunk, hogyha ők beleállnak ebbe a sztoriba, és hagyják, hogy lefizesse őket ugye, Ali, és akkor neki dalolnának, ami ma könnyen megtörténhetne, alig tudott volna róla valaki. De mégis ezért ez a hűségnek és a becsületnek a példaképe, mert ezt nem engedték. Mi lehet Szondi két apródja? Tehát ezek esetleg oknyomozó riporterek, vagy sokkal inkább csak háborús tudósítók, vagy nem is a két apródon van a hangsúly? Szondi két apródja influencer. Ezek fiatal influencerek, akik annak idején, hát a középkornak ugye késői szakaszában gyakorlatilag hőstetteket zengtek, és ezáltal el tudták mondani, hogy ki az, aki mondjuk a hazáért küzdött. Na most ebben a korszakban voltak még más influencerek is, ugye bizonyos nemzeteknél Bárdok például, vagy korábban Mínezengerek, és ők, hogyha nem lettek megfizetve, akkor rosszat is mondtak az emberről. Tehát ilyen módon is a mai közösségi médiával összeköthető ez a történet, de Szondi két apródja ő a hazaszeretetről, becsületről, odaadásról, hűségről tanúskodik, és maga az egész történet is ettől hiteles is azért hátborzongtató, hogy két, hát gyakorlatilag gyerek, két fiatal, és belekerül egy ilyen konfliktusba, és mégis kiállnak, és ugyanazokat az értékeket vallják, gyakorlatilag a középkorban ők a médiának a szerepét töltötték be.